Hungary has more than 20 historic wine regions. Regions that couldn't be more varied. Travel only a few dozen kilometers and one will find a completely different microclimate, soil or mineral base. 2,000 years of history, a World Heritage Site and 7,000 hectares of classified vineyards. This is Tokaj. We make the old categories, the classic Tokaj wines like Tokayasu, which is our focus, with a modern approach. So our goal is to make Tokayasu 5 and 6 Botanyos, where we are looking for the complexity of the botrytis. We are looking for the perfect balance between sugar, freshness, acidity, alcohol. And we believe in Tokayasu as one of the greatest wine in the world. Érzem az illatot, vagy ha összeverek két követ, ugye, mint a tűzkő, a kovakő, akkor szikrázik is. Annak van egy füstös, érdekes, köves illata. Ez megjelenik a borba. Ízben is megjelenik. Na most ez az, amit a tokaji borvidéket ki tudja emelni, a tokaji borokat, ezen a két fajtán keresztül, és meg tudja az igazi arcát mutatni a borvidéknek. Keressük azokat a területeket, azokat az alanyt, azt a nemeseket, amiből igazán szép furmintokat lehet készíteni. Megvannak már az alapok, de ezt finomítani kell, és úgy gondolom, hogy itt most mindenki, itt Tokaj-hegyalján a nagy száraz fehér borra törekszik, hogy azt elkészíteni. Igen, mindenképp úgy gondolom, hogy jövője van. Az a feladatunk, hogy újra megteremtsük a borvidékeinknek presztízsét mindannyiunk örömére és hasznára. Most azon dolgozunk, hogy ezek a termőhelyek újra teljes fényükben legyenek elérhetők a borfogyasztó közönség számára. A dűrő besorolás azért érték. És ezért érték, hogy 300 évvel ezelőtt ez a borvidék eljutott ide. A szőlőknek is neve van, lehet a szerelmi, lapis, határi, csontos, úrágya, bárhogy is nevezzük, fantasztikus nevek vannak. De ezek a nevek egyediséget és egyéniséget adnak a bornak. Be kell látnunk, hogy 20 év a szőlő és a bor életében az semmi. Ezt a lemaradást lemorzsolni, ezt csak úgy tudjuk, hogyha 3-asával vesszük a lépcsőket. Én azt érzem, hogy a mi generációnkra vár ez a feladat, hogy ezt kitapossuk, ezt az utat, átgondoljuk, megtaláljuk azt a stílust, amivel meghódíthatjuk a világ borfogyasztóit. Nagyon érdekes, nagyon felelősségteljes és nagyon komoly kihívás ebben részt venni, és hát úgy érzem, hogy most itt a szárazborokon keresztül valami olyasmi dolgot sikerül a világ felé közvetíteni, hogy igenis nem csak Magyarország borvidéke, Tokaj. And if you look at the kind of dry wines we can make from Forment and Harslevelu, I think we have a very, very good chance at being among the best in the world.